Az ortodox egyházban az idén június 19-ére esik pünkösd ünnepe. Tihon Podolszky püspök, a Magyar Ortodox Egyházmegye kormányzó főpapja a húsvét utáni időszakban főpásztori látogatásokat tett a moszkvai patriarkátushoz tartozó Magyar Egyházmegye templomaiban. Május 14-én szombaton a tokaji Szent Miklós templomban végzett szent liturgiát. В светлые дни Пасхи Христовой я считаю необходимым посетить каждый храм епархии. Krisztus feltámadásának fényes napjaiban elengedhetetlennek tartom, hogy meglátogassam az Orosz Ortodox Egyház Magyar Egyházmegyéje minden templomát. Ezzel a céllal jöttem, hogy osztozzak a húsvéti örömben a hívekkel ezekben a fényes örömteli napokban. Amellett, hogy húsvét ünnepét ünnepeljük, azért is jöttünk, hogy megünnepeljük a Szent és Csodatévő Miklós emléknapját, akinek tiszteletére ezt a szent templomot emelték. Azt mondhatjuk, hogy a város egyik legfontosabb temploma, ahová az orosz emberek zarándokok útja vezetett, ahol hazájukért és Magyarország népéért imádkoztak. Ezekben a napokban a Tokaji egyházközségbe tett látogatás elsődleges jelentőségű, elsősorban a templom oltárünnepe, Szent Miklós emlékünnepe miatt, és amiatt a hatalmas ünnep miatt, amit az egész ortodox keresztény világ ünnepel, vagyis a Szent Húsvét miatt. Являясь епископом христианским, мое слово будет о Боге. Keresztény püspökként nem szólhatok másról, mint Istenről. Ez a szó az élet szava. Az Úr azért jött el a világba, hogy megváltsa az embert, hogy az ember ott lehessen, ahol az Úr lakozik. Mindazt, amit tett, az ember üdvösségért tette. Ezért minden jó akaratú embernek mindent meg kell tennie, hogy itt a földön Istennel legyen, majd a földi életből a jövendő életbe való átköltözés után is Isten mellett kapjon helyet. De az örök élet lehet boldogsággal teli vagy boldogtalan, annak függvényében, hogy az ember mennyire törekedett itt a földön Isten parancsolataival és rendeléseivel összhangban élni. Amennyiben életét ezek alapján éli, elnyeri az örök életet. Ha azonban figyelmen kívül hagyja azokat, elveszíti ezt az életet, amelyik már itt a földön elkezdődik, és örökké tart ott a mennyek országában. Azt kívánom az ortodox keresztényeknek, Magyarország keresztény lakóinak, minden ortodox embernek és minden jó akaratú embernek, hogy rálelve az igazságra kitartson mellette, hogy felismerve az Urat, megőrizzük az iránta érzett hálát
mindig figyelve, hogy rajtunk tartsa jóságos, hívó atyai tekintetét, és felé menjünk, teljesítve életünk küldetését, népünk dicsőségére, hazánk dicsőségére, és önmagunk üdvösségére. Во славу своего народа, во славу Отечества и во свое спасение. A görögkatolikus metropólia a múlt hónapban Családközpontú lelkipásztori szemlélet címmel rendezett családpastorációs konferenciát Hajdúdorogon. Az esemény díszvendége volt Habsburg Eduárd, Magyarország szentszéki nagykövete, aki Egyház a családban, Család az egyházban címmel tartott személyes hangvételű előadást. A konferencia után szívesen osztotta meg gondolatait magyarul is. Van egy nagy és szép feladat. Az elsősorban én csinálom a kapcsolat a magyar kormány és a Szentszék mellett. Nem a Vatikán, de a Szentszék. De itt semmi baj van. De ha van baj, fontos, hogy ismerem mindenkit. Hogy találkozom mindenkivel, az államtitkárság és a Vatikánban. Ha valaki találkozik velem, gondolja, ha ő szimpatikus, Magyarország is szimpatikus. A nagyköveti közösség Rómában, a nagykövetek, akik a Szentszéknél dolgoznak, nagyon szimpatikus csoport. Mindenki mindenkit ismeri, és ott is lehet beszélni Magyarországról. Nagyon fontos, hogy valaki magyarázza és mesélni tudja Magyarországról. És ezt próbálom mindig. És interjút készítem olaszul, angolul, franciaul, Twitteren vagyok, sokat Twitteren írok, Facebookon. Fontos, hogy az egyház mondja, hogy az jó van, és az szép van, ha van több gyerekek. Nem túl sok, de több. Az állam segíteni tudja. Gondolom, hogy itt Magyarországon, ha van 3 gyereke, nem kell fizetni az adót. Itt az állam lehet segíteni, de a döntés a házaspáron van. A nagy család a legjobb hely, amiben lehet tanulni a demokráciát. Ha mi vacsorázunk, és mindenki az asztalon van, én mindig látom, és nézek, mit csinálnak a gyerekek. És a nagyobb tudnák, hogy kell vigyázni, hogy a kisebb, hogy jól eszünk, és a kisebb látják, mit csinálnak a nagyobb, és ez mind egy demokráciai iskola. És azután mindenki mondja, mit akarja imádkozni. A Rózsa például mondja, köszönöm szépen, édes Uram, szép volt a nap, és segíts a 2 Szent Atyának, és segíts a püspököknek, a bíborosnak, és az iskolában mindenkinek, stb. És mi mindig imádkozunk a 2 nagy lánynak, mert ők Bécsben vannak, az első és a második. És gondolom, hogy az este imádkozni az 10 perc körülbelül minden este. Amikor kisebb voltak, nem, de most mindenki beszél, mindenki. És ez nagyon szép. És nagyon szép, ha jön egy vendégünk, egy kislány, egy iskolábarát, és ha ő látja, mit csináljunk. Jaj. És én mindig mondom, te is, mit kérsz, akarsz imádkozni, és próbáljunk.
Nyírbátorban a római katolikus, a református és a görög katolikus egyházközségek összefogtak és közös családi napot szerveztek. A családi nap jelmondatát a Szentírásból választották. Mester, hol laksz? Jézus így szólt: jöjjetek és meglátjátok. Nagyon jó közösségépítő, úgy gondolom szükség van rá, hogy az emberek találkozzanak, jól érezzék magukat, és ezt mindegy ilyen szellemiség jegyében, ahogy ez itt most egy próbálkozás, vagy egy folyamatnak az első lépése. Pozitív dolognak tartom, végtelenül pozitív dolognak ebben az aklatott világunkban. Nagyon jó, hogy családi napnak hívja. Ugye a mai a családok ugye széthullóban vannak Magyarországon, egy kicsit most ez pessimista mondat volt, tehát nagyon jó, hogy ennyire sok vidám embert és családot látunk itt együtt, és tényleg ugye a 3 történelmi egyház, hogy itt is közelít egymáshoz, tehát nagyon jó kezdeményezésnek tartjuk ezt, és várjuk, hogy a későbbiekben ez hogy fogja magát még inkább kiforni. Érdemes együtt egymásért itt lenni, dolgozni, és ezt még szélesebb körben, tehát nem feltétlenül csak a keresztény emberek jöhetnek ide, hanem bárki. Nyilván a kezdeményezés tőlünk indult, de ez nem egy szűk kör, hogy maradjon, ez nyugodtan kiteljesedhet városi szintre is, vagy akár még tágabbra is. Fogjunk össze mindenki, és szeressük egymást. Ez a legfontosabb, hogy ne bántsuk egymást, és mindenki a saját vallását gyakorolja. Nagyon jó, hogyha együtt vagyunk, és nem nézzük, hogy ki milyen felekezetű, hanem szeretjük egymást, és itt vagyunk. Öreg, fiatal, gyerek, mindegy. Az első keresztény családi napot szerveztétek meg. Mi volt a célja, milyen eredményt szeretnétek, milyen gyümölcsöket látni belőle, mert gondolom már az elején megfogalmaztátok azt a minimumot, amit szeretnétek vele elérni. Nyilván első az, hogy azért nem olyan régen indultak Nyírbátorban az egyházi iskolák, és van, akik nagyon örültek, a többség, hát van, akik kevésbé. És azért akartunk egy kicsit a templom falai mögül kijönni, meg az iskolai falai mögül, hogy igenis Nyírbátorban sokan vagyunk, akiknek fontos a keresztény hitük, meg ez az értékrend, és tegyünk tanúságot erről is, hogy nekünk nem csak a falakon belül kell tudnunk jól érezni magunkat, hanem egy nagyobb közösségben is. Tehát ez megmutatja nekünk azt, hogy fontos a kereszténységünk, fontosak az iskoláink, és fontos az, hogy össze tudunk tartani, ami nagyon fontos, hogy az ökumenizmust nem csak januárban 6 napra szépen megéljük, és akkor utána menjünk ki, merre akar lenni, hanem tényleg a 3 pap, 3 egyház példásan összefogott, és itt tudunk lenni, megmutatjuk magunkat a városnak. Azzal kezdtük, hogy mindenki a saját templomába elment 10 órakor, liturgia, szentmise, istentiszteletre, és utána pedig körforgásszerűen mind a 3 egyháznak a hívei bejárták egymás templomait. Hiszen van, akik esetleg még nem jártak az én templomban, vagy az enyémek közül nem jártak a másikba, mondjuk egy kicsit szégyen lenne, ha az nem történt volna meg, de minden esetre így az egyházközség történetét, a templomismertetést lehet, hogy sokan nem ismerték. És épp ezért ez egy nagyszerű dolog volt, hogy jöjjetek, nézzétek meg, lássatok, hol lakik az Úr. A görög templomban, a rómaiban, meg a reformátusban. És itt nagyon öröm volt, hogy azért 60-80-an eljöttek innen is, onnan is. Fontos, hogy az egyházak nem egymás ellen dolgoznak, hanem egymásért, egy célért, hogy a Krisztusi tanítást megmutatjuk, hogy van egy igényesebb, egy másfajta értékrend itt Nyírbátorban is, és szerintem nagyszerűen dolgozunk együtt a lelkészekkel, nyitottak, jók, minden egyház tényleg karöltve tudtuk megcsinálni egyháziskolákat. Ha nem fogunk össze, akkor nem tudjuk megcsinálni, megnyitni ezeket. A rendszerváltás után 26 évvel vagyunk, és 3 éve működnek az iskolái. Azért valahol Nyírbátor egy kicsit le is maradt, úgyhogy hála Istennek összefogtunk, és vannak, és igény van rá. Az első próbálkozásra én azt mondom, hogy ha meg tudunk mozgatni közel 1000 embert, vagy 1000-nél több embert, akkor szerintem nyugodtan mondhatjuk, hogy van rá igény, mondhatjuk azt, hogy jelentős, azért egy megmozdulás, 1000 embert megmozgatni nem is könnyű manapság, és kell, hogy egy új színfoltja legyen a városnak is. Ez az alkalom, ez ragyogó, ahhoz, hogy a gyerekek, illetve a felnőttek is összekovácsolódjanak. Ezt tudnám mondani a város többi lakójának is, hogy ők is vegyenek részt, jöjjenek el, mert nagy szüksége van a városnak az összetartozásra, mert ez összefogja az embereket.
szükség van ilyen rendezvényekre, mégpedig azért, hogy megmutassuk akár az ökumenikus egységét a keresztény családoknak, illetve a családok szempontjából a családok fontosságára hívjuk fel a figyelmet. Természetesen ez a misék istentiszteletek alatt rendszeresen elhangzik, és ennek a fontosságát a templomba járó emberek tudják, értik. Talán azért is szükség van arra, hogy a nem rendszeresen templomba járó családokhoz is eljussunk. Szerencsére a nyírbátori közoktatásban 4 éve a református egyházközség és 3 éve a Debreceni Nyíregyházi Egyházmegye római katolikus felekezete tudott iskolát átvenni, és főként a református és a római és a görög egyházközségre támaszkodva próbáltunk meg egy olyan rendezvényt szervezni erre a mai vasárnapra, ahol ezeket az értékeket kihangsúlyozva jól érezzük magunkat. Megszólítani szeretnénk a családokat, tehát nem üzenni, tehát nem szeretnénk elkülönülni és kifelé üzenni, hanem inkább hívni és befogadni, hiszen a család, mint a legkisebb és legfontosabb társadalmi egység azért nagy válságban van napjainkban, nem csak Magyarországon, és ennek a fontosságra akarjuk felhívni a figyelmet. Példás az együttműködés a 3 történelmi egyház község között, hála jó Istennek. Innentől kezdve minden évben szeretnénk ezt az eseményt megrendezni. Mi változhat egy ilyen együtt töltött nap után? Azt tudom elmondani, hogy mit szeretnénk, hogy változzon. Hát egy élénkebb kommunikáció, tehát az egyház és a hívek kapcsolata több szinten kapcsolódjon össze. Legyenek olyan rendezvények, ahol a hívők önként vállalnak feladatot. Találnak valami olyan közös célt és pontot, ahol együttműködve belakják a templomainkat. Nagyon szép megújult templomai vannak Nyírbátornak. Persze az istentisztelet a legfontosabb, de legyen hétköznapokon is és egyéb napokon is olyan program, esemény, ami mellett természetes, hogy az emberek a templomba vagy a plébániákra bejárnak, ott eltöltik a szabadidejüket, kapcsolódási pont más családokkal, emberekkel. Mi is nagyon kíváncsian várjuk, hogy mi fog lecsapódni a következő napokban, hetekben, hónapokban, és hogy ez hogyan hat ki az egyházközségek és a hívek életére. Bízunk benne, hogy a céljaink egy részét, ha már elérjük, akkor nem hiába volt az a mai nap és a hozzá kapcsolódó erőfeszítés sok ember részéről. Hála Istennek az elmúlt évek során sikerült egy nagyon jó kapcsolatot kialakítani a 3 felekezetnek. Ennek a hátterében az is van, hogy református egyház általános iskolát indított 4 évvel ezelőtt, 3. tanévet kezdtük mi a gimnáziumban, mint egyházi fenntartású iskola, és azért azt tudni kell, hogy Nyírségnek ez a területe, ez egy nagyon ökumenikus szellemű településekből tevődik össze, hogy itt családokon belül megfigyelhető, hogy görög katolikusok, római katolikusok, reformátusok együtt élnek. Jó, magam is egy ilyen nagy ökumenikus családból származom, és otthon is ezt láttam, hogy az egység az már valahol az egyház községek közös programjaiban is meg kell, hogy nyilvánuljon. Legutóbbi népszámlálásnál azért az arány az volt, hogy több mint 8000-en úgy jelölték be a kérdőívüket, hogy ők keresztények, és akkor miért nem mutassuk meg azt, hogy mi is itt élünk, és a városnak jelentős számában vagyunk jelen. És akkor jött ez, hogy mester, hol laksz? Tehát, hogy nem ismerjük egymást. Én 8 éve vagyok itt Nyírbátorban, és a tapasztalatom az, hogy ebben a rohanó világban pont erre nincs időnk, hogy egymás templomait, egymás közösségeit megismerjük.
Minden évben nagyon szép rendezvényünk a januári hónapban, az ökumenikus imahét, de az januárban van. Miért ne lenne ökumenikus találkozó, miért ne lenne közös programjaink még több iskolai szinten, egyházközösségnek a szintjén, hiszen a református iskolában ugyanúgy ott tanulnak a katolikus gyerekek, vagy a katolikus gimnáziumban ugyanúgy ott tanulnak a református gyerekek is. Tehát én őket is ugyanúgy magaménak érzem, az ő gyerekeiket, mint ahogyan tudom, hogy a mi gyerekeinket is a református iskolában ugyanúgy kezelik, mint az övéket. Abban bízom, hogy ez még közelebb visz bennünket egymáshoz, a közösségeket, az iskolát, mert jó volt az előkészítő munkálatokban látni a két iskola tanárainak az együtt gondolkodását, vagy most itt a nap programjaiban itt vannak a tanárok, mindenki valahol valamilyen szolgálatot tesz. Tehát én azt gondolom, hogy egyrészt közösség megerősítés, de én azt is remélem, hogy ez nem csak a közösségtudatot, hanem a hitünket is meg fogja erősíteni. Itt nem lehet külön válaszokat adni, tehát a mester az ugyanaz minden felekezet számára, tehát nekünk ilyen fel sem merült gondolatunkban, hogy a szervezés pillanatában bármiféle kívülmaradás következzen be, hisz jó néhány éven keresztül bebizonyította a 3 történelmi egyház, hogy oda tudja tenni magát azokhoz a feladatokhoz, amelyek a kor kihívásai közül bennünket is elértek itt Nyírbátorba. Azt reméljük, hogy ebben a 12-13 ezres városban, ahol mind a 3 felekezetnek a egyházfenntartó közösségét, ha számba vesszük, az 7-8 ezer, hogy ennek a közösségnek, ennek a nagy létszámú közösségnek tudjunk mutatni az előbb elhangzott mester segítségével egyfajta közös utat. A keresztény emberek találkozója, mint lehetőség megadatott első alkalommal. A másik pedig, hogy a nagyobb közösség a város számára ez a fajta erő, amit a hívők közössége jelent, meg tud jelenni, mint olyan erő, amely a város munkájában, a város fejlődésében komoly tényezőként jöhet számításba. Én jól érzem itt magamat nagyon. És mitől jó ez a mai nap? Hát, hogy apával együtt lehetünk, mert nem szoktunk sokat vele lenni. Miért jó, hogy az egyház így is megszólítja az embereket? Közelebb kerül mindenképpen hozzá, bár nálunk a 2 nagyobbik gyerek a református általános iskolába jár, úgyhogy mi közelről vagyunk érintve, de ez így nyíltá teszi a minden város lakó számára ezt a rendezvényt, meg közelebb hozza az egyházakat az emberekhez. Nagyon jó kezdeményezésnek tartom ezt az egészet, nagyon jól van megszervezve, és mind a 3 felekezet nyilván szeretné a legszebb oldalát bemutatni, és szerintem ez nekik sikerül is. A családi pontgyűjtő versenyen a több mint 50 résztvevő család a templomismereti totón túl különböző szellemi és ügyességi játékokban tette próbára magát. A legjobb eredményt elérő családok júliusban egy 50 fős busszal utazhatnak Egerbe. Június 11-én a Debrecen közelében lévő Hármas-hegyalján rendezte meg idei családi napját, a Családcsodát a Hajdúdorogi főegyházmegye. Egésznapos programokkal várták a kicsiket és a nagyokat. Mi családban gondolkodunk. Ez a rossz szó, amikor a tárgyat helyhatározóval helyettesítjük, hogy családba gondolkodunk. Ez jelen esetben nem tévedés a részemről, hanem nagyon is tudatos, tehát a családra figyelünk, a családra gondolunk, de családban gondolkodunk, hogy az egész gondolkodásunkat az járja át, hogy én egy családba tartozom. És egészen másképpen cselekszik mondjuk az a gyermek, aki tudja, hogy testvérei vannak, és ha kap egy tábla csokoládét, megszokta az, hogy meg kell osztani. Egészen más szemléletű lesz annak az embernek a gondolkodása, a papot is beleértve, és a püspököt is, hogy az egész szemléletünk családra tekintő legyen. Hogy amikor azon töprengek, hogy mondjuk a gyermekeket hogyan kell az egyházba jobban bevezetni, amikor a fiatalokat próbálom a megtérésre hozzásegíteni, eljuttatni, vagy önmaguk komolyan vételét, önnevelését elkezdeni bennük, és sorolhatnám a sok-sok lelkipásztori feladatot, prédikációra készülve, mindig legyen ott a gondolkodásomban, hogy az embereket segíteni kell a család felé.
mert a család értékének a fölismerése irányában. Mert hogy ma ez egy hihetetlen erővel támadott érték. Szét akarják robbantani a családot, és már látszik az első jelei, hogy sikerül. Nem sikerül, nyilván nem lehetséges, de azért ez rajtunk múlik. Az Isten ránk bízta, hogy ez ne sikerüljön. Ezért nagy erőfeszítéseket kell tennünk. Hogy minden ember érezze azt, hogy a család mennyire fontos, és érezze a felelősségét, hogy nekem az a dolgom, hogy családot építsek, vagy a családot erősítsem, más családokat segítsek, olyan szerepet vállaljak a családban, amely erősíti ezt a köteléket. Nagyon nagy öröm számomra is, hogy ezek a családcsoda napok, ha lehet ilyet mondani, folyamatosan megvalósulnak az egyházmegyékben, és folyamatosan reményeink szerint segítik azt, hogy a görögkatolikus egyházunk, önmagában az egyház, de az egész magyar társadalom családcentrikusabb, családcsodásabb legyen. Adja Isten, hogy család csodálóbb is legyen egy picit. Azért azt látjuk, hogy egyre inkább egy egészséges csodálat veszi körül azokat az egészséges családokat, akik vállalják ezt a küldetést. Természetesen ezeknek a család csoda napoknak a múltban is és a jövőben is, meg persze a jelenben is egy igazi feladatuk, hogy megerősítsék a családot, személyesebbé tegyék azt az Isten tapasztalatot, azt az Isten élményt, ami nélkül sem emberi élet, sem családi élet nem nagyon lehet. Ezért sokat beszélgettünk az elmúlt időben egyházmegyék vezetőivel, hogy mire lenne igazán szükség. Egyházmegyei családnapokra, vagy akár az egész magyar görögkatolikus egyházot érintő úgynevezett metropóliai családnapokra. Talán az a javaslat, az a döntés előkészítés született, hogy legyen ilyen is, meg olyan is, egyikében egyházmegyei, másikében legyenek akár közösek, hiszen mind a kettőre szükség van. Azért látjuk, hogy egy-egy egyházmegyének is szüksége van arra, hogy a egymás mellett élő egyházközségek családjai is jobban megismerjék. És talán nem túlzott illúzió vagy túlzott elvárás, hogy ezek a család csodanapok illeszkedjenek abba a folyamatba, amit nem csak a Szent Atyának az igazi kérése, talán már Benedek pápának is, hogy többször hallottuk, hogy fókuszáljon az egyházunk egyre inkább arra, hogy családcentrikusabb legyen, odafigyeljen a lelkipásztor életben a családokra. Ebbe a folyamatba szeretnénk mi is illeszkedni. Biztosan tudom, hogy egyházmegyénk vezetői, Fülöp érsek atya is akár a megszervezett IKOSZ családkonferenciát, családnapot is egy olyan folyamat részeként értelmezi, ami után hát minden családnak, minden egyházmegyének és a görögkatolikus egyházunknak is le kell vonnia azokat a konklúziókat, azokat a tapasztalatokat, amiből nem lezártunk egy folyamatot, hanem előre tekintünk, ahogyan talán érezzük minden nap, amikor fölébredünk, hogy előre kell valami, ha csak egy aprócska lépést is tenni. Én bízom benne, hogy mennyiségileg is egyre több családot tudunk megszólítani, de hát ennél sokkal-sokkal fontosabb, hogy az Istennek a szava minél hatékonyabban jusson el a vidámságban, az örömben, vagy a nehézségek megválaszolásában éppen a Szentlélek segítségével minden egyes családhoz, nem csak a görögkatolikus egyházunkban, hanem a világon élő minden családhoz és minden emberhez. Úgy épülnek fel a közösségeink, hogy először a kis közösséget kell nézni, az egyház közösségeket, a parókiális közösségeket, és azoknak pedig éppen azért fontos, hogy a nagyobbat is meglássák, hogy ahol jól működnek a kis közösségek összetalálkoznak egy nagyobb rendezvényen, akár még kicsit meg is versenyeznek egymással, most éppen a főzés a téma ebben az ügyben, illetve találkoznak különböző előadásokon, különböző rendezvényeken. Olyan jellegű dolgokat is most éppen hallottunk dr. Nagy Edith előadásában, hogy ami vonatkozik ránk családokra, férfiakra, nőkre, házastársakra, gyermeknevelésre, és ebben közösen tudunk gondolkodni. Mi a hozadéka egy ilyen találkozónak? Hát, hogy várják a következőt elsősorban, meg nem csak ezt, hanem az összetartozást erősíti. Itt is, és a többi rendezvényeken is, azt gondolom. Meg biztos vagyok benne, hogy haza is visznek magukkal valamit, amellyel pedig az otthoni közösségeiket erősítik. Miért jöttek el, és miért gondolják, hogy nagyon nagy szükség van ma a családoknak ilyen találkozásra, ilyen együttlétekre? Hát ebben a rohanó világban ez egy kis megnyugvás nekünk is, és azt hiszem közösségnek is. Hát és a család szerintem az elemi közösség, amiben Püspök atya is mondta, a fénynek papnak kell lenni otthon, és akkor tanítani kell a jövő generációját, a gyermekeinket. Arról nem beszélve, hogy itt találkozhatunk hasonló nagycsaládokkal, akikkel rögtön közös problémáink, élményeink, örömeink vannak, és ezt azonnal
meg tudjuk osztani egymással. Mert hanyadik kisbaba van az ölébe? Hát ő az 5. Miért jó nagycsaládosnak lenni? Mert ez rengeteg élménnyel jár. Nekünk egy világ körüli úttal felér egy hetünk is, ahogy minden nap az egyes korosztályokkal új és új élményeket, csodákat tapasztalunk meg. A nehézségei mellett ez mindenért kárpótol. Én is nagy családban nőttem fel, és hát nem is volt kérdés, hogy ezek után több gyermeket szeretnénk. Mit mondanak azoknak, akik megijednek? Ugye Érsek atya beszédében is hallottuk, hogy fel a fejjel, hogy tovább, és a 3., a 4., és ne ijedjünk meg a gyerekek létszámától. Akik ijesztőnek találják ezt, mivel tudják biztatni? Hát, hogy ez egyrészt nem 5-szöröse egy gyereknek, hanem egy kicsit ilyenkor máshogy alakul. Néhány fontos szabályt kell otthon betartani, de egyébként annyira ügyesen beletanulnak, hogy a fáradtsága mellett ez rengeteg örömmel jár, és igyekszünk azt sugározni, hogyha egy óvodába elmegyünk a gyerekekért, vagy bárhova, hogy ne a fáradtság látszon rajtunk, hanem az, hogy ezt mi is élvezzük, és remélhetőleg a gyerekeink is így vannak ezzel. 5 gyerek mellől mit tud apuka bevállalni, mint családfenntartó? Hát aktívan részt kell venni a gyermeknevelésben, tehát a munka mellett legalább egyenrangú a gyermeknevelés is, tehát minden percben ott kell lenni és segíteni az anyát. A családban lévő vallásos nevelés ennyi apró gyerekkel hogyan alakul? Van valami bevált módszer, recept, amit szívesen megosztanának? Mi ebben igazán magunk is beletanulók vagyunk, mi is keressük azt az utat, hogy 5 gyerekkel hogy tudjuk ezt megoldani, és hogy tudunk egy olyan közeget kialakítani, hogy ez jelen legyen az életünkbe, és ezt mindannyian élményként érjük meg, ebben még útkeresők vagyunk, ezért is vagyunk itt. Az esti imádság azért az egy jó alap, tehát a lefekvésnél az is nyugalmat hoz a gyermekeknek, és ők maguk is kérik. Ezen felül a családi programok, amiket például a görögkatolikus egyház is szervez, például ez a nap is. Az egyház közösségünknél több ilyen program van, az is segít abban, hogy a gyermekekkel együtt tudjuk megélni. Mielőtt nyaralni indulunk, érdemes leülni az órák elé. Mielőtt nyaralni indulunk, szeretném, ha mindenki leülne az én órám elé. Ha az ember leül az óra elé, akkor azt látja, hogy a mutatók hogy szaladnak körbe-körbe. Hogy múlik az idő. Az időről az egyik legalapvetőbb tapasztalatunk, hogy az idő múlik. És nézve a mutatók járását, az embernek eszébe jut, hogy milyen gyorsan múlik, és mennyire visszafordíthatatlan az idő. Ha az ember elmegy nyaralni, akkor rá kell, hogy döbbenjen, mennyi idős vagyok én már. Milyen nagyok a gyermekeim, mióta házas vagyok már. Vajon mennyi van még előttem? Az embernek bevillan az, hogy múlik az ideje. És mivel soha nem érjük magunkat tökéletesen utól, mivel mindig mindenre nincs időnk, ezért fontos legalább nyaraláskor a legjobb erőinket elővenni, és a családra fordítani. Miért mondom mindezt? Úgy látom, hogy a legszolgálóbb emberek, a legszeretetteljesebb, legbecsületesebb emberek a legjobb erőiket, mintha kilopnák a saját családjukból. Mintha a legjobb erőket a családjukon kívül vetnék be, és mire hazamennek, egy maradék ember marad a családnak, egy fáradt, türelmetlen, kedvetlen ember. A legjobb erőket pont ezek a becsületes, ezek a szolgáló jó emberek, mintha kilopnák ma a családból. Régen nem volt ez ilyen gond, mert régen a házasságot, a gyermeknevelést jobban támogatta a társadalom, a nagy családnak az összetartása, az egyházi közösségek, a vallásnak a jelenléte, mára ezek kicsit kilúgozódtak. Mára az egyéni embernek kell sokkal tudatosabban odafigyelni arra,
hogy a legjobb erőit nehogy csak kivigye a családból, hanem a család felé is fordítsa. Ha nézi az ember az órát a nyaralás előtt, akkor azt is látja, hogy az én órámon a számok helyett betűk vannak, amiből összeáll egy mondat. Az idő kegyelem. Nem csak az idő múlására figyelünk, hanem arra, hogy az idő keletkezik is. Mintha gyakrabban néznénk a nap lementét, hogy a világosból sötét lesz, és mintha ritkábban látnánk a nap fölkeltét, hogy a sötétből világos lesz. Keletkezik egy új nap, kapok időt, az idő keletkezik. Én biztos vagyok benne, ha többet gondolnánk arra, hogy az idő keletkezik, ahogy megy a mutató, kapok még egy órát, megnyitok egy új órát, kapok egy új hetet, kapok egy új évet. Ha gondolnánk erre, hogy kapok új időt, új lehetőséget, sokkal optimistábbak lennénk. Sokkal jobban terveznénk, gondolnánk arra, hogy ezt az egyetlen drága időt intelligensen, szeretettel használjuk ki. Az emberi életben az ugyanis a nagyon nehéz, hogy elsőre jól kell élni. Elsőre jól kell házasságot kötni, elsőre jól kell a gyermekeinket nevelni, elsőre jól kell megöregedni, sőt, elsőre jól kell meghalni. Az időben az a nehéz, hogy elsőre jól éljük. Ha az ember elmegy nyaralni, gondoljon arra, hogy kapok új hónapot, új évet, talán új évtizedet, egy picit tervezzünk. Kiszakadva a mindennapok taposó malmából, a mindennapi földszintes gondolkodásból, az ember egy picit emelkedjen föl Istennek a színe elé, emelkedjen föl a szeretett személyekhez, emelkedjen föl a saját gondolataihoz, gondolatvilágához. Egy picit tervezzünk. Mindig azt az embert féltem, aki nem tervez. Aki tervez, az akar valamit, az akar valaki lenni. Aki tervez, az kap egy csomó pszichés energiát. Annak van életkedve, az vidám. Aki tervez, az tud haladni, nem keseredik el az elesések után sem. Az tud megújulni, tud magából csodálatos erőket, energiákat elővenni. A nyaralás arra is való, hogy az ember megérdemelten pihenjen az elmúlt idő után, és egy picit megtervezze intelligensen és szeretettel az előtte álló időt. Az idő, kegyelem, lehetőség, ajándék. Nyaralás előtt érdemes leülni az órák elé. Az órákból megtanulni azt, hogy múlik az idő, a legjobb energiákat fordítsuk a legfontosabb dolgok, elsősorban a családunk felé. Az ember megtanulja, hogy az idő nem csak múlik, hanem kegyelem, új lehetőség, ajándék, amit intelligensen meg kell tervezni. És az idő mögött ott ragyog a nap, ott ragyog az örökké valóság. Kívánom mindenkinek, addig ne menjen el nyaralni, míg föl nem szítja magában azt a szándékot, hogy én akarom most szeretgetni a családomat, akarok én úgy őszintén tervezni az időmben, és az Istennek a szent jelenlétét az időben szeretném megízlelni. Honnan gyökerezik a te hitoktatói vénád? Mi az, amit te fontosnak tartasz, mint hitoktató? Papcsaládban nőttem fel, édesapám is görögkatolikus lelkész volt, és nagyon fontosnak tartotta a hitoktatást egész hivatása alatt. Csak azt szeretném elérni hittanórán, hogy a Jóistent szeressék meg a gyerekek, és ragaszkodjanak hozzá. Hát ennek különböző eszközeivel próbálkozom, és úgy gondolom, hogy szeretik a gyerekek a hittanórát, mert nem feltétlenül tényanyagot kell, úgy gondolom, hittanórán közölni, hanem a Jóisten gondviselésére ráhagyatkozást közvetíteni a gyerekek felé. Tehát, hogy bármi problémájuk van, nem feltétlenül kötött imádsággal, hanem egy nap 100-szor is megszólíthatják a Jóistent saját szavaikkal. Ezt próbálom a gyerekeknek tanítani, ha lehet így mondani, tanítani, átadni.
így szoktam hittanórán, és nem minden alkalommal, mondjuk havonta egyszer, de ez a gyerekeknek nagyon sokat jelent, hogy imádság után leülünk, már ismerik, már tudják, hogy ha a homokóra ott van az asztalon, akkor tudják, hogy most kicsit lazább hittanóránk lesz, mert megyünk sorba, és van, aki nem akar megnyilatkozni, azt tiszteletben tartjuk, de aki szeretné elmondani, hogy most éppen mi bántja, vagy mi foglalkoztatta az elmúlt egy hónapban, vannak szabályok, amiket ilyenkor tiszteletben tartanak, hogy nem haladják túl a homokóra idejét, bármik, tehát próbálják magukat visszafogni, nem szólnak bele egymás szavába, ha még mondani valója van, akkor a legvégén még elmondhatja, megköszönik, hogy meghallgatták a többiek, hogy nem megy ki a hittanóráról ez a őszinte beszélgetésből semmi, hanem csak itt marad köztünk. És ezt azt gondolom, hogy a gyerekek, ha látják, hogy őszinték lehettek, akkor sokkal jobban kötődnek is hozzám, és ezért gondolom rajtam keresztül a Jóistenhez is fognak. Ebben az értékelésben olvastuk, hogy 6. Pál pápának egy idézetét, hogy ma a világnak nem annyira tanítókra, mint tanúságtevőkre van szüksége. Milyen ma egy jó tanúságtevő? Te akarva akaratlanul is azzá válsz. Hát gyerekek ebből nem sok mindent tudnak, ami az én életemben zajlik. Ők nem nagyon látnak bele. Nekem 6 gyerekem van, második gyermekünk betegen született és 20 éves koráig élt. Ővele 20 évig itthon voltam, úgyhogy bár 30 éves pedagógusi pályafutásom van, de abból csak 10 évet dolgoztam, az utóbbi 10 évet, mert akkor halt meg a kislányunk. Ebből ők semmit sem tudnak. Azt tudják a mostani hittanosaim, hogy súlyos betegséggel küzdök, és imádkoznak is otthon értem. Egy fél évet ki is hagytam a műtétek, kemoterápia miatt, de hát azt látták, hogy parókában járok hittanórákra utána, aztán meg nagyon rövid hajjal, de gondolom, hogy ezt is, tehát ők is mondják, hogy otthon is imádkoznak értem, és hát azt gondolom, hogy ebben a hitoktatói díjban az év katekétája, ez is benne van, hogy kemoterápia mellett hitoktatta. Ha valaki kap egy díjat, azt sikerként könyvelik el. Te is sikerként könyveled el, vagy számodra mi jelenti a sikert? Mikor Püspök atyától megkaptam a levelet, hogy engem jelölt erre a díjra, hát nem igazán éreztem sikernek, mert nem az én érdem, vagy nem, ehhez én kevés lettem volna, ha nincsenek azok az okos, értelmes és buzgó gyermekeim, akik a hittanversenyre többet tudtak, mint én a versenyen, az biztos. Úgyhogy az ő sikerük igazából. Az nekem a siker, hogyha a gyerekeket látom, hogy ott vannak vasárnap a templomban, nem csak a kötelező aláírás miatt, hanem hogy jönnek, hogy szeretnek, hogy ha segítik egymást, látom, hogy na, akkor valami csak ragad rájuk. Margó, mondod, hogy milyen sokan imádkoznak érted, hogy a gyerekek milyen nagy szeretettel fordulnak feléd. Érzed te azt, hogy Istenhez emeled a környezeted lelkét a magad személyiségével? Hát ez ad erőt nekem, hogy menjek itt tanórára a kemoterápiák mellett is, mert látom, hogy a gyerekek szeretnek jönni. Ma mit fogunk csinálni? Mit talált ki Margó néni? Mit fogunk játszani? Főleg játék érdekli őket, és én úgy gondolom, hogy ha tényanyagot is tanítok hittanórán, mondjuk a 10 parancsolatot, akkor próbálom úgy, hogy az ember szerető Istent megismertetni a gyerekekkel, hogy nem akitől rettegni kell, félni kell, hanem pozitívan megfogalmazni. Ezt sose hagyom ki. Azt gondolom, hogy ezzel az életük következő részére, amikor már nem tanulnak hittant, azt alapozom meg ezzel, hogy a Jóistenhez bármilyen problémájuk van, akkor bizalommal fordulhatnak, és nincs az a bűn, ami eltávolíthatja őket a Jóistentől, mert a Jóisten mindenkinek megbocsát, és sok-sok szentírási példával tanuljuk, hogy
bűnös után megy. Tehát nem kell megijedni, hogyha nem vagyunk tökéletesek, akkor is szeretnénk a Jóisten. Margó, lehet ez egy élethivatás is édesanyaként, hitoktatóként, hogy felismertetni a gyerekekbe, az emberekbe, akikkel egész életutunkon találkozunk, felismertetni a benne rejtőzködő Istent? Hát ez nagyon nagy feladat, így van. Tehát most kicsiknél még a természetben próbáljuk észrevenni, tehát alsó tagozatban tanítom én főleg a hittant, tehát 5-esekkel bezárólag, hogy a természetben vegyék észre a Jóisten, tehát mindenre rácsodálkozni, hogy ez nem magától értetődő, hogy ilyen gyönyörűek a muskátlik, vagy ilyen sokszínűek a virágok, meg ember nem tudna létrehozni dolgokat, amilyen szépeket teremt a Jóisten. Utána később már a felső tagozatnak feladata, hogy a hajléktalanban is akár észrevenni a Jóistent benne, és Isten képmását látni, és nem egyből elzárkózni, ha találkozok vele, hanem nem mondom, hogy ölelgesse, meg úgy szeretgesse, hogy de hogy benne is a jót észrevenni, és hogy segíteni, ahogy lehet. Azt gondolom, hogy ez a hitoktatónak a feladata, hogy a Jóisten állandó jelenlétét, hogy körülöttünk van, hogy ebben megtanítani a gyerekeket, hogy ebben éljenek, hogy akár a Szentlélek segítségét hívhatja bármikor. Igazából nem lehet elválasztani a Szent Háromságot, de hogy az Jóisten jelenlétében élni, hogy minden pillanatban itt van velünk és segít, úgyhogy azt gondolom, ez a hitoktatónak a feladata. Annyira pozitívan fogalmazol, és olyan derűt látok a szemedbe, Margó, hogy az jut eszembe, hogy van egy ilyen mondás, hogy bölcs ember az, aki abban az életállapotban találja meg a boldogságát, amelyet az Isten adott neki. És egyszerűen azt érzem, hogy te ebben az életállapotodban is megtalálod a boldogságot. Honnan táplálkozik ez az erő, ami átsugárzik a mosolygós szemeden, a hétköznapjaidon? Akik a környezetedben vannak, azok belőled merítenek erőt. Te honnan meríted az erőt? Hát azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sokan imádkoznak, egyrészt értem. Azt gondolom, hogy a Jóisten adja ezt a kegyelmet. Tudom, hogy magamtól nem lennék képes erre. Van egy nagyon jó férjem is, aki mellettem áll. És hát az imádság erejének gondolom, mert sok rossz dologban mindig próbálom én is, meg a gyerekeimet is erre tanítani, hogy a jót kell észrevenni is. És azt erősíteni. Meg még azt el szeretném mondani, hogy tényleg a személyes odafigyelés a hitoktatásban nagyon fontos. Volt egy másodikosztályos kislányom, aki jó képességű volt, de nem bírt a fenekén ülni 45 percig, és mindig beleszólt, belekotyogott az órába, és nagyon-nagyon zavarta a hittanórát, és egyszer olvastam, hogy egy anyuka éjszakánként bespriccolja a szobák sarkát, hogy a manókat előzi, hogy akkor a kislány teljesen megnyugodott, hogy most már nem jönnek a manók. Na, ez szöget ütött a fejemben, és akkor kitaláltam, hogy ennek a kislánynak csinálok hittanórára jóságspriccet, hogy mondtam neki, hogy na, hoztam neked egy jóságspriccet, és befújom a hajadat vele, és akkor ha mi fog ezen az órán, akkor hozom máskor is, és akkor befújlak vele. És hát odáig volt, és hogy mi van benne, mondom, nem az a lényeg, hogy mi van benne, hanem hogy amíg csináltam, végig imádkoztam, hogy hasson. És akkor álltak sorban a többiek is.
utána, mert hogy hatott, de ezt éreztem, hogy a kislánynak igazából a személyes odafigyelés, hogy neki csináltam, hogy odafigyeltem, és akkor azután a második fél évben nem is volt problémám ennek a kislánynak a magatartásával egyáltalán. Tehát, hogy ezekre rájönni, hogy jövök rá, szerintem a Jóisten adja a gondolatot, vagy nem tudom. Tehát azt gondolom, hogy a hitoktatásban az, hogy most te csak vele foglalkozol. Tanítónének nagyon nehéz a 25 vagy 30 gyereknél ezt megcsinálni. Nekem ez így nagyon szerencsés, hogy 8-tól 15 fős csoportjaim vannak. Az előbb egy kicsit belemártottuk magunkat abba, hogy te magad is úgy éled meg, hogy az életnek nem kell tökéletesnek lennie ahhoz, hogy csodálatos legyen. Mi az, ami a legcsodálatosabb a te életedbe, amit a legnagyobb ajándéknak tekintesz a Jóistentől? Ahogy az elején mondtad is, Teri, hogy azt gondolom, hogy tényleg nagyon sokan figyelik a mi életünket. Azt gondolom, hogy sokféle szempontból a Jóistennek kiválasztottjai vagyunk. És ezt nagy ajándékként élem meg, mert nagyon-nagyon sok szeretetet kaptunk akkor is, mikor Micuskánk élt, 20 év alatt, hogy itthon lehettem, és mellette születtek a gyerekek. Nagyon sok segítséget is kaptunk, a családunkat össze is fogta a beteg kislányunk, hogy elmehessünk nyaralni, közösen nyaraltunk együtt nyáron a nagy család is, meg amíg szültem a kisebbeket, addig segítettek itt a beteg kislányunk meg a kicsik ellátásában a család. Tehát ezek a keresztek, amiket a Jóisten nekünk adott, ezek azt gondolom, hogy megerősítenek bennünket, és amiktől fél az ember, hogy kereszteket kap, azok Jóisten érdekes módon, tehát jól hozza ki belőle az embert. Sok minden van esetleg, amit nem értünk meg itt a Földön, de nem is biztos, hogy meg kell értenünk, de biztos, hogy rosszat a Jóisten nem akar nekünk, és ebben bízva próbáljuk a Jóisten keresztjeit örömmel és szeretettel viselni, hogy azt gondolom, hogy mások megerősödnek ebből, hogy látják, hogy lehet ezeket a kereszteket mosolyogva viselni. Erőn felül nem próbál meg a Jóisten, és azt gondolom, hogy az onkológián is sokan nézik, hogy alakul az én sorsom, mert egész más útvonalat csinálok, mint amit általában az onkológián szoktak. Tehát kemoterápiát kaptam, egy jó erőset, ami fél évig tartotta rendben a tumormarker értékemet, utána újra emelkedni kezdett, azután kaptam 3 fajta kemoterápiát, amik mellett tovább növekedett a tumormarkerem, és akkor ezután nagyon aranyos onkológusom van, aki tiszteletben tartja a döntésemet, és nem erőszakol rám semmit, de ő csak a nyugati orvoslásban tud bízni, magyarul csak a kemoterápiában, csak a gyógyszeres visszafogásban, mert nem nagyon látott más gyógyulási módot. És mikor elé álltam azzal az óhajommal, hogy mivel kaptam már 3 fajta kemoterápiát, ami nem segített, sőt emelkedett, meg a vérképemet tönkretette, meg minden mellékhatásokkal együtt, akkor szeretnék egy egyedi utat járni, hogy engedjen most akkor a saját utammal járni, és akkor ő tiszteletben tartva a döntésemet mindenféle vérkép ellenőrzésekkel támogatva elkezdtem egy lébőjtkúrát, azt megcsinálta velem az uram is, azt jelenti 6 hétig csak egyfajta zöldséglevet, 3 fajta teját, az a neve, hogy Bryce kúra. Megcsináltunk, és csökkent a tumormarkerem egy kicsit. Utána nem is nézettem a tumormarkeremet egy fél évig, hogy ne legyen betegségtudatom. Lefogytam 15 kilót, férjem 20-at, jót tett, vérnyomása helyreállt minden. Nekem is jót tett egy kis fogyás, és jól éreztem magam, és akkor utána a fél év után csak csináltattam egy tumormarkert, és már amúgy is még 3-szoros lett, úgyhogy most már 35 helyett 300 lett a tumormarkerem, és na akkor megint az onkológusom
kemoterápiát szeretett volna, vagy ajánlott volna nekem, és mondtam, hogy nem, akkor megpróbálok egy másik fajta diétát, és akkor azóta ilyen ketogén diétát csinálok, amit húszsírra leszek, semmiféle szénhidrát, másképp gyártom, nem tudom, mondjam el, másképp gyártom a cukrot, mert a cukorból táplálkozik a daganatos sejt, és akkor most a zsírból gyártja a májam a cukrot, és most így táplálkozok. Már most 2 hónapja, köszönöm, jól vagyok, lehet így élni. Hiányoznak a zöldségek, gyümölcsök nagyon, de mondanám nagyon szívesen, hogy csökkennek a tumormarker értékeim, de nem csökkennek még, de nagyon bízom ebben az orvosban, mert azt mondta, hogy a rák sem egyik napra a másik napra alakul ki, úgyhogy várjak, legyek türelemmel, úgyhogy most itt tartok, és akkor várok, és türelemmel vagyok, és hát ha kemoterápiát kapnék, akkor bizonyára nem mennék vissza szeptemberben tovább hitoktatni. Így meg azt gondolom, hogy van erőm, a zsírból jó sok energiám, úgyhogy csinálom, remélem, hogy Jóisten megsegít, valami jelet ad, hogyha hagyjam abba, de most egyelőre így. Valami mellé muszáj lett tenni a voksot, és abban nagyon hinni, úgyhogy eddig zöldséget tettem egy fél évig, és makrobiotikusan táplálkoztam, de az nem volt jó, mert bár a rizs nem édes, de a hasnyálmirigy tudott cukrot gyártani belőle, és ettől csak szaporodtak a rákos sejtjeim. Most remélem, hogy előbb-utóbb csökkenni fog. Margó, mindannyian tudjuk, hogy az első keresztények olyan nagy szeretettel és gonddal fordultak a betegek felé. Az egyház valóságos kincsnek tartotta a betegeket. Te magad most egy hatalmas kincs vagy a környezetednek. Valóban igazi kincsnek érzed magad? Tudom, hogy böjtöt ajánlanak értem hetente, beosztva egymás utáni napokat, hogy folyamatos legyen a böjt, hogy meggyógyuljak, akkor amikor átvettem ezt a díjat, akkor felállt a nézőközönség, és úgy tapsoltak, úgyhogy ilyen szempontból érzem, hogy kincsnek tartanak. Tehát én is azt gondolom, hogy tudva, hogy nagyon-nagyon sokan imádkoznak, ezért gondolom magamat értékesnek. Te mitől tudsz feltöltődni? Mi az, ami után úgy gondolod, hogy újra erőd van? Hát igyekszem reggelente áldozni, menni szent liturgiára részt venni, ez nekem nagyon sokat jelent. Ahogy énekeljük is, hogy erősíts meg minket szentséged által, azt gondolom, hogy ez nekem nagyon nagy erőforrásom. Erőforrásom az Uram, aki minden este imádkozik felettem és mellettem együtt, meg hát ilyenekben, hogy 6 hétig nem eszik, csak iszik velem, tehát ezekben mellettem van. Erőforrásaim, a gyerekeim, problémák mellett is. Hát meg a sok ismerős. Meg azért másnak is vannak keresztjei, és mások is, ahogy gondolom, hogy én is erőforrása vagyok másnak, úgy nekem is erőforrásaim mások, akik szenvedést másképp másfajta szenvedéseket, de türelemmel és hittel viselik el.